Ugyancsak magyar találmány a földrengés biztos és tűzbiztos ház. Antal Istvánnak a szabadalma a Löglen ház. Ennek az az érdekessége, hogy gyorsan épül, nagyon kedvező feltételek mellett, és a 9-es erejű földrengésig, ha csak épp nem a ház alatt nyílik meg a föld, akkor ez úgy viselkedik a szerkezet, mint egy doboz, tehát kicsit esetleg legrosszabb esetben arrébb megy, és mint említettem, Antal Istvánnak a találmánya, tehát magyar szabadalom. Hát a földkéregnek a mozgására való tekintettel nem árt ebben gondolkodni, hogyha valaki új házat akar építeni. Azon kívül aktív ház, tehát olyan nagy a szigetelő képessége, és lélegzik a fal, még ezen kívül, hogy télen meleg, nyáron hűvös, és minimális az energiaigénye. De rengeteg. Az épületek esetében is, hogyha tudnak az emberek arról, hogy van aktív ház, ami ráadásul magyar találmány, ami földrengés biztos és tűzbiztos, és újra hasznosítható, tehát hogyha az információ eljut, hogy a Löglen ház az ilyen, akkor